Africa. Csak a jó meleg Afrika, ott füllett az erotika. I bless the rains down in Africa. Meg annyi dalt, filmet és más produkciót ihletett meg az afrikai kontinens. A sok természetfilmben látott táj, az állatvilág, ez tényleg Afrika. De tekerjük vissza egy kicsit az időt. Hajnali érkezés a Liszt Ferenc repülőtérre, majd indulás a messzi-messzi Kenyába, azon belül is annak fővárosába, Nairobiba. Igaz, előtte még útba ejtjük Amsterdamot is, amelynek a reptere egy igazi labirintus megszámlálhatatlanul sok beszállókapuval. Innen indultunk tovább pontban délben Nairobiba, amelyet végül egy közel 10 órás utazással el is értünk. Sok mindenre már nem is volt idő, örültünk, hogy kipihenhettük az utazás fáradalmait. A Hungary Helps ügynökség számos projektben nyújtott támogatást a térség fejlődése érdekében, és ebben volt partnerük immár nem első alkalommal a Ferencvárosi Tornaklub is, de haladjunk csak szépen sorban. Első látogatásunk Nairobi Korogocho elnevezésű nyomornegyedébe vezetett, ahol Pauline Nakaya lenővér vezetett be minket a Hands of Care and Hope, vagyis a Törődés és a Remény Kezei segélyszervezet által működtetett iskola mindennapjaiba. Legyen bármekkora is a szegénység, lehetnek bármennyire alacsonyak az életkörülmények, a gyerekek így is boldogan üdvözöltek minket, és úgy tűnik a magyar nyelvből is felkészültek. Sziasztok! Sziasztok! A jellegzetes afrikai népi táncbemutatókkal színesített program végén az iskola udvaron megtörtént a Hungary Helps adományának az átadása egy óriási csekk formájában, amelyet Azbej Trisztán államtitkár úr adott át, de emellett a gyerekek személyes ajándékokban is részesültek. Alig, hogy elköszöntünk az iskolától, utunk egy újabb intézményhez vezetett, ahol a Hungary Helps által támogatott játszótér átadó ünnepségét rendezték. Döbbenetes belegondolni, hogy ezek a gyerekek el sem tudták addig képzelni, hogy mi az a csúszda, hogyan kell hintázni, hiszen számukra addig a játszótér az iskola környéke, vagyis a kopár pusztaság volt. Annál nagyobb volt a boldogságuk, amikor birtokba vehették a magyar nemzeti színekben pompázó játszóteret. Most érkeztünk el ahhoz a ponthoz, ahol a Hungary Helps és az FTC együttműködése újabb életek megsegítéséhez vezetett. A Kangemi nyomornegyedben található Szent József plébánia és szakképző központ egy új technikai szakiskolával bővült, hála a Hungary Helps támogatásának. Ezt követően az udvaron már elkezdődött az FTC adományainak a kipakolása. A rászoruló fiatalok a sportolásra alkalmas cipőkkel, tradicímeres pólókkal és labdával lettek gazdagabbak. A gyerekek már alig várták, hogy felavathassák új felszereléseiket, így hát jöhetett egy baráti mérkőzés, ahová még az államtitkár úr is csatlakozott. Ez egy gyerekkori álom. Még a Nyíri Zoltán alelnök úrral kezdtük 2 éve. Amikor belevágtunk, akkor biztos, hogy valami ilyenben reménykedtünk közösen. Eljövünk. A kenyai fővárosnak az egyik legkilátásra nyomornegyedébe, és olyan iskolában, amit a Hungary Helps támogat, családi ajándékaival dobjuk a gyerekeket. Politikusként pedig ez körül a legjobb dolog, ami történhet velem egy munkanapon. Hajrá! Freddy! Hajrá! Freddy! Hajrá! Freddy! Bravo, nagyon jó! A Hungary Helps program az Magyarország szolidaritásának a megjelenítése a világban. A magyar emberektől érkező segítségével segítjük a konfliktus övezetben élőket. A Ferencvárosi Tornaklub pedig szintén egyrészt egy országmárkánk, erről ismeri a nagyvilágban a Magyarországot több foci szerető ember, másrészt pedig az elmúlt években a társadalmi felelősségvállalás nagyon erős és nagyon sok jó szolgálatot tett, és nemes kampányokhoz csatlakozott az FTC. És ebből kifolyólag, meg egyébként azért is, mert nagy szurkolója vagyok a
a klubnak. Egy idő után magától értetődőnek tűnt az, hogy a Hungary Health és a Ferencvárosi Torna Klub egy együttműködésre bocsátkozik, de egyik szervezet sem olyan, hogy megelégszik a hivatalos aláírásokkal, meg a nagy szavakkal. Mindannyian úgy gondoltuk, hogy azonnal a cselekedeteknek a szintjére kell tenni ezt az együttműködést, és így most már Kenya, hogyha jól számolom, ez az adomány, ez most már a 4. ilyen helyszín, ahol a Hungary Health közvetítésével a Ferencvárosi Torna Klub adományát át tudtuk adni olyan gyerekeknek, akiknek eddig a gyerekkorhoz sem volt, normális gyerekkorhoz sem volt lehetősége. Itt Nyomor negyedben élnek elképesztő körülmények között, a drog pusztít, az erőszak pusztít, nagyon sokan meg se élik a felnőtt kort. Ehhez képest itt van egy iskola, amit a Hungary Health támogat, és most a Ferencvárosi Torna Klub adományának köszönhetően pedig a kemény munka és tanulás mellett a sportolás, az egészséges fejlődéshez is kapnak egy esélyt ezek a gyerekek. A folytatásban elköszöntünk Nairobitól, és az attól északra található Nyeri felé vettük az irányt, ahol a helyi érsekséghez látogattunk el. Muhejra érsek társaságában több helyszínen is táblaalvatáson vettünk részt. Olyan projekteket látogattunk meg, amelyek a Hungary Health támogatásával valósultak meg. Utolsó állomásunkon a számos ünnepi beszéd mellett egy tradicionális afrikai törzsi tánccal is megismerkedhettünk. Ezt követően Isioló felé vettük az irányt, ahol 2 napig a szállásunk egy igazi afrikai vadregényes helyszín volt, konkrétan a szavanna közepén. Másnap már egy kis repülővel utaztunk Biliko Dima Adokba. Biliko Bulesszában a Hungary Health által már támogatott vagy támogatásra javasolt projektjeit kerestük fel, köztük egy rendelőt, egy kórházat és egy általános iskolát. Utolsó napunk a búcsúzkodásról szólt, nehéz volt elhagyni ezt a csodálatos természeti tájat. Szerencsére Afrika vadjai útjaink során mindig elkísértek minket. 3 órás út várt ránk, hogy elérjünk Nairobiba, és repülőre szállva visszatérjünk Magyarországra Párizs érintésével. Végső tanulság, amit megtanultam az Afrikában töltött napjaimban, hogy értékeljük azt, amink van, mert a világ másik oldalán az emberek valóban egy teljesen más életet kell, hogy éljenek, szó szerint egyik napról a másikra. Jó volt látni, hogy a Ferencváros és a Hungary Health jóvoltából sok-sok gyermeknek okozhattunk örömöt. Az ő mosolyuk adja az ösztönző erőt a munka folytatására. Glowing like Christmas lights reflected in